Hello, Steven Szabó vagyok, és örülök, hogy sikeresen átjutottál erre az oldalra. Szeretném megköszönni a vásárlásod, és nagyon-nagyon gratulálok a döntésedhez. Hogyha szeretnél komoly MLM-jelölteket magadhoz vonzani, új csapattársakat csatlakoztatni, és több MLM-kest keresni online hálózatépítéssel, akkor az új vonzó hálózatépítés formula című könyv a lehető legjobb elméleti oktatás számodra. Azáltal, hogy feldolgozod a könyvet, lesz egy részletes elméleti ismereted a vonzó hálózatépítés formuláról, aminek segítségével könnyebben meg fogod tudni érteni a tréning webinár tartalmát, és így könnyebben fogod tudni azt alkalmazni az üzletedbe, növelve így az esélyed az MLM sikerre. Ebben a videóban pedig egy olyan gyakorlati szakértelemről vagy képességről fogunk beszélni, amit muszáj volt megszereznem annak érdekében, hogy produkálni tudjam a bemutatott eredményeket, tehát javaslom, hogy nézd végig ezt az videót most, amíg még benne vagy a folyamatban. Ez a gyakorlati képesség vagy szakértelem, amire utalók szintén egyike a tréning webináron tárgyaltaknak, úgyhogy azáltal, hogy megnézed ezt a videót a végéig, még jobban előképzett leszel a webinárra, illetve abba is segít, hogy gyakorlatba tud léptetni a vonzó hálózatépítés formula elméleti koncepciót. Szóval hadd kérdezzem meg, tisztában vagy a konverzió fogalom pontos jelentésével, illetve fontosságával az üzletedben? Na most az internetes hálózatépítés, ugye igazából minden üzlet tulajdonképpen két területből áll. Az egyik az a célzott forgalom, a másik pedig a konverzió. A célzott forgalom nem más, mint olyan a hirdetésedre kattintó weboldal látogatók, akiket érdekel az, amit ajánlasz. Tehát egy fizikai bolt esetében ezek azok az emberek, akik betérnek a boltba, hiszen érdekli őket, amit a bolt ajánl. A gyorsítósáv Facebook Marketing Training program segítségével neked egy halom ilyen célzott forgalmad lesz, hogyha követed, amit tanulunk, tehát ez a terület kipipálva. Viszont a konverzió a király, ugyanis a konverzió hozzáértésettől függ, hogy azokból az emberekből, akik látják a hirdetésedet, hányan kattintanak, azokból, akik kattintanak, hányan iratkoznak fel az e-mail listádra, aztán azokból, akik feliratkoznak az e-mail listára, hányan döntenek a vásárlás vagy a csatlakozás mellett, illetve azokból, akiknek e-mailt küldesz, például hányan nyitják ki, és hányan kattintanak az e-mailben lévő linkekre, stb. A konverziós szakértelem tehát azért fontos, mert ettől a hozzáértésettől függ, hogy az emberek azt teszik, amit mondasz, vagy sem. És nyilván ugye az a célod, hogy minél többen tegyék azt, amit akarsz, tehát minél többen kattintsanak a hirdetéseidre, hiszen annál kevesebbe kerül majd egy kattintás, minél többen iratkozzanak fel az e-mail listádra, hiszen annál olcsóbb lesz egy feliratkozó, minél többen vásároljanak vagy csatlakozzanak az üzletedhez, hiszen nyilván annál kevesebbet fizetsz egy eladásért vagy csatlakozóért, stb. És ugye minél kevesebbet költesz végül, minél alacsonyabban tudod tehát tartani az említett költségeket, annál több pénzt tartasz meg, vagyis annál nyereségesebben fogod tudni játszani a Facebook fizetett hirdetés játékot, és annál szebb lesz az életed. Ezt tehát úgy tudod elérni, ha foglalkozol a konverzió növeléssel. Ha ehhez jelenleg nem értesz, akkor minden hiába, és szó szerint mondom, ugyanis hiába rakod a Facebook fizetett hirdetésed a megfelelő célcsoport elé, hogyha senki sem kattint, mert nem olyan a hirdetés szöveg. De tegyük fel, hogy kattintanak, oké, tételezzük fel. Hiába kattintanának rengetegen, ha utána nem iratkoznak fel a weboldaladon, hiszen így nem lesznek komoly jelöltjeid, feliratkozóid. De tegyük fel, hogy még ez is megtörténik, feliratkoznak. Hiába kerülnének fel az e-mail listádra, hogyha utána nem tudod őket meggyőzni arról, hogy rendeljék meg, amit kínálsz, vagy hogy csatlakozzanak az MLM üzletedhez, stb. Ugye? Magyarul tehát a konverzió hozzáértés nélkül nem fogsz több pénzt keresni, sőt, minden fizetett Facebook hirdetésre költött pénz az lesz. Nem más, mint elköltött pénz, ahelyett, hogy befektetett pénz lenne, és legalább a dupláját hoznád vissza a fizetett forgalomba fektetett pénzednek. Épp úgy, mint egy fizikai bolt esetében, ugye, tehát hiába van egy rakás érdeklődő, egy rakás boltba betérő ember, ha nincs egy értékesítésre beállított bolt, ami pénzé váltja a látogatókat. Tehát felmerül a kérdés, hogy hogyan tudod növelni a konverziót. A konverzió növelés lényegében a látogatók elméjének kontrollálásán keresztül történik meg, és ezt a mesterséget hívják angol nyelven copywritingnak, és csak hogy tud, ez a világ egyik legmagasabban fizetett képessége, mert hogyha értesz a copywritinghoz,
akkor bármit el tudsz adni nagy tételbe a szavaid segítségével, akár úgy, hogy ott sem vagy fizikailag. A copywriting tudás az nem egy választható tudás, hanem elengedhetetlen, hogyha nyereségesen akarsz fizetett hirdetésekkel működni. Sőt, én azt javaslom, hogy egyetlen hirdetést se adj fel anélkül, hogy tanulnál erről a mesterségről, mert az egész olyan lesz, mint a rulett, és tudod, a kaszinó mindig nyer. Velem pont ez történt, amikor 2011-ben életemben először próbálkoztam fizetett hirdetésekkel Londonban, tehát természetesen ez a copywriting tudás nélkül. Tehát akkor is nyert a kaszinó, én pedig elveszítettem ugye 600 fontot már az első hónapban, ami körülbelül olyan $1000 megfelelő összeg egyetlen hónap alatt. De hál' Istennek neked már nem kell elkövetned ezt a hibát, és nem kell elveszítened ennyi pénzt, mert én már megtettem, és ugye sikerült megtanulnom a copywritingot, vagyis a hirdetés szövegírást, annyira, hogy mindig többször több pénzt tudok kivenni a fizetett hirdetés játékból, mint amennyit beleteszek. Ezt igazolja az is, hogy $4266.85, vagyis közel 1 millió forintot fektettünk be fizetett hirdetésekbe csak az utóbbi 17 hónap alatt, és visszakerestünk ebben a 17 hónapban $53.679.50, és ennek a jelentős része a copywriting, vagyis a hirdetés szövegírási tudásnak köszönhető. Ezzel nem azt akarom mondani, hogy bárki ennyi pénzt fog keresni, hiszen hogyha valaki nem csinál semmit, az nem kap semmit nyilván. De persze az is lehetséges, hogy valaki ennél is többet fog keresni ezekkel az elvekkel, például, mint azok a benfentes copywriterek, ugye a copywriternek hívják azt, aki ért hozzá, aki csinálja ezt a dolgot, tehát aki a hirdetés szövegíró lefordítva az a copywriter. Tehát azok a copywriterek, akiktől tanultam, ők ugye többször többet keresnek, mint amennyit nekem eddig sikerült. Tehát lehetséges, hogy más többet fog keresni, mint én. Tehát így van, ugye körülbelül 2 éve tanulok erről a mesterségről, és úgy tervezem, hogy soha nem akarom abba hagyni ezt a tanulást erről a témáról, mert kiválóan működik. Tehát csak hogy tudd, hogy tényleg speciális és benfentes tudásról van szó, hadd nevezzek meg egy pár top copywritert, hirdetés szövegírót, akiktől tanultam a copywritingot, és akikről még valószínűleg sohasem hallottál. Tehát itt van például Gary Bencivenga, ugye ő az úriember, ő a világon a ma is élő legjobb copywriter, és tőle tanulnak a legtekintélyesebbek a szakmában, és van egy DVD kurzus, ami elérhető angol nyelven, és $5000 kerül per darab. Itt látható ugye a DVD, és itt van az a szövegbe angol nyelven, hogy check for $5000, vagyis csekket küld $5000-ra. Aztán itt van Gary Halbert, aki Robert Allennek, aki a szerzője a Passzív jövedelem források magyar nyelven is megjelent könyvnek. Tehát Gary Halbert Robert Allennek írt egy értékesítési levelet, egy sales letter, ami $75 millió tette gazdagabbá a könyv szerzőjét. Aztán itt van John Carlton, az úriember, aki egész egyszerűen annyira jó, hogy a copywriting történelemben a legtöbbször másolták le az ő hirdetés szövegeit, és ő az agy a világhírű golfos hirdetések mögött, és tudod, hogy a golf az a gazdagok sport, és itt van például egy befutott hirdetése. Aztán itt van Eugene Schwartz, aki megírta a levélben való értékesítés történelmének a legkeresettebb könyvét. Na most a könyv első verziója 1966-ban jött ki, és akkor $900 került egy fizikai könyv, és most is elérhető ez a fizikai könyv az Amazonon, $472. Tehát itt van ez az a könyv, ez a Breakthrough Advertising, $472, és van egy gyűjtőknek szóló verziója, az pedig, ahogy látod, egyetlen új darab elérhető $118,000, 606 cent, egyetlen könyv gyűjtő verzió, oké? Van 3 használt is, vagy egy használt, bocsánat, az pedig $1899 az Amazonon. Dan Kennedy, a következő úriember, tehát őtőle vette át az egész MLM ipar a direct marketing elveit, és alkalmazta az internetes MLM-re, és így született meg a vonzás marketing, aminek a koncepcióját mutatja be, hogy a vonzó hálózatépítés, amit tanultál. Ezen kívül úgy tudom, hogy az úriembernek, Dan Kennedy áll a Victoria Principle, vagyis a Dallas Pamelája szépségápolási kozmetikum reklámok mögött. Aztán itt van John Caples, akiről copywriting díjat neveztek el, aki már 25 éves korában megírta az első kasszasiker hirdetését,
amit a mai napig számtalanszor idézőjelben loptak el, hogy felhasználjanak a képlet hogy felhasználják a képletet más iparokba. És ugye biztos hallhatta, tehát itt van a díj, amit róla neveztek el, és ezt osztogatják a legjobb reklámoknak például a mai világban. És itt van az a híres hirdetés, nevettek rajta, amikor leült a zongorához, de amikor elkezdett játszani. Tehát, hogyha láttál hasonló hirdetést magyar nyelven, ami körülbelül így szól, az ennek a hirdetésnek az lelopott, felhasznált változata. És ennek a Jon Capel, az úriembernek a könyvében én hibátlanul 100%-ra vizsgáztam amúgy a copywriting tesztjén, ez csak úgy érdekességként. Most hallottál már valaha ezekről az emberekről? Na most, hogyha válaszod nem, akkor ne sértődj meg kérlek, de azt kell, hogy mondjam, hogy le vagy maradva, ugyanis ezek az emberek, már akik még élnek közülük, körülbelül 30-40 év hirdetés szövegírás, copywriting tapasztalattal rendelkeznek. Tehát ők ahhoz értenek, hogy hogyan kell értékesíteni úgy, hogy ott sem vagy levélben, tehát hogy kell a szavakkal úgy kontrollálni a potenciális vásárlód vagy jelölted elméjét, hogy ők azt teszik, amit mondasz. És kedves vásárlóm, ugye ez az a képesség, ami nekünk ahhoz kell, hogy magasabban konvertáljunk az internetemelem üzletünk minden szintjén, hogy lényegesen kevesebbet tudjunk költeni fizetett hirdetésekre, és hogy ennek következtében maximalizálni tudjuk a nyereségünket. Így tudjuk a többszörösét visszakeresni annak, amit fizetett forgalomba fektettünk, ráadásul gyorsan. Ők tehát a copywriting művészei, akik a drága üzleti újságok teljes oldalas hirdetéseiben is szerepelnek. És csak hogy egy kicsit pontosítsam, hogy mi az a drága újság, tehát például a New York Times, ugye Amerika legolvasottabb üzleti lapja, körülbelül 8 évvel ezelőtt $50,000 kért egy teljes oldalas hirdetésért. $50,000. Tehát jobb, hogyha értesz ahhoz, hogy hogyan konvertáld azt a forgalmat pénzé, hogyha ennyibe kerül a feladott hirdetés, ugye? Na most felmerülhet benned a kérdés, hogy esetleg elavult ez az info, tehát hadd válaszoljam ezt meg. Ugye láttad Eugene Schwartznak a könyvét, az a legdrágább könyv. Ugye, hogy kerülhetne ennyibe ma az Amazonon az a könyv, hogyha elavult lenne az az információ? Tehát azért nem elavult az információ, mert az emberi viselkedésen, az emberi pszichológián és az emberi természet ismeretén alapszik, és ezek az elmekontrolláló értékesítési elvek pedig, ezek a pszichológiai kapcsolók nem változtak a római kor óta. Tehát ugyanazokat a pszichológiai kapcsolókat kell idézőjelben nyomogatni ma is, mint amit több száz évvel ezelőtt, annak érdekében, hogy többet adj el abból, amit értékesítesz, illetve hogy az emberek azt tegyék, amit javasolsz. Na most én túl fontos feladatnak, illetve képességnek tartom a copywritingot ahhoz, hogy esetleg olyan információt szerez róla, és ugye csak általános, nem MLM specifikus infót tudná róla amúgy találni, tehát túl fontos feladat és képesség ahhoz, hogy olyan infót kap róla, ami esetleg nem a szakma mestereitől származik, úgyhogy annak érdekében, hogy át tudjam neked adni a helyes elveket és a tapasztalatokat, a következő programokat állítottam össze. Tehát itt van, ugye írtam róla egy könyvet először is, ez a könyvem címe, egy MLM copywriter, ugye az én volnék, 7 elmekontrolláló és konverzió növelő titka. És ugye itt van az alcím, hogy hogyan adtam el $30,678 értékben internet MLM-es termékeket 10 hónap alatt. Tehát ez az egyik. A másik az a Lusta Copywriter műhely titkai című audio tréning, ami lényegében bemutatja profi automata értékesítést egyszerűen, még akkor is, hogyha kezdő vagy. És ezen kívül itt van ez az úgynevezett Copywriting felfedező klub, ez egy klubtagsági, egy havi előfizetés, havi feliratkozás, mint hogy egy újságnak az előfizetője lennél. Tehát ezekbe a programokba tettem bele minden tudást és tapasztalatot, amit a copywritingról sikerült megszerezni. Na most ezek a programok tehát azt a tudást tartalmazzák, amit ezeknek az uraknak a benfentesen elérhető anyagaiból tanultam meg, amit gyakorlatban is alkalmaztam aztán, és teszteltem a működésüket már 2 éve, megfűszerezve a saját tapasztalatommal, és egyszerűen emészhető formában átadva. Ugye itt látható egy kis része annak, amit megtanultam. Tehát például beszéljünk először a könyvemről, hogy az mit tartalmaz, tehát az 1 MLM Copywriter 7 elmekontrolláló és konverzió növelő titka. Tehát itt van egy pár fejezet csak a példa kedvéért, tehát például itt van az első titok a könyvben, ez a 7. fejezet,
Ugye az a cím, hogy mit értékesítünk valójában, és a legtöbbször hallott, mégis leginkább félreértett értékesítési alapelvet tárgyalja ez a fejezet. Aztán itt van például az elmekontrolláló és konverzió növelő titok 3, ez a 9. fejezet, a hirdetésed címe, vagyis a headline, ugye, és ez a lusta copywriting módszere a nyertes headline írására. Aztán itt van az egyik következő fejezet, az elmekontrolláló és konverzió növelő titok 4, ez a 10. fejezet a könyvbe, az univerzális képlet a megbabonázó hirdetés szöveg megírásra, tehát hogy hogyan lesz az idegenből gyakorlatilag vásárló. Ez csak egy pár példa volt a könyvben szereplő fejezetekből, és ennek a könyvnek a piaci ára csak hogy tud $97 önmagában, és ez semmiképpen se hasonlít az árat egy olyan pár ezer forintos könyvhöz, amiket ugye megveszel a könyvesboltba, ugyanis ez nem általános információ, hanem specifikus, benfentes tudás, és láttad, hogy milyen ára van ennek az információnak, ugye korábban mutattam. Na most, hogyha nem emlékezzél, akkor csak hogy emlékezz, ugye itt volt például Gary Bencivengának a DVD kurzusa, $5000 a DVD kurzusa, itt van Eugene Schwartz könyve, hogyha nem ezt a gyűjtőknek szóló példányt nézzük, akkor is több mint $400 értékesítik az Amazonon. Illetve természetesen ugye a tudás értékét mutatja meg az is, hogy nekem $30.678 értékben sikerült ezzel a tudással eladnom internetemelem termékeket 10 hónap alatt 2013-ban. Jó, de ebben a könyvben lévő információ értékét talán és a különlegességet ezen kívül, amit eddig elmondtam, és az én szavaim helyett egy pár copywriting könyv vásárlónk véleménye még jobban tudja bizonyítani, úgyhogy nézzük. Tehát itt van például Rita, fantasztikus, elsöprő, értékes lehengerlő, nem tudom milyen jelzőket használjak. Csak így bele-bele olvasok, mert nem akarom ezzel húzni az időt. Na most ugye azt írja Rita, hogy nem nagyon olvasott könyveket 10 oldalnál tovább, ezt az egészet pedig végigolvasott, ugye 80 oldal gyakorlatilag egybe. És aztán ugye ilyen hatása volt a könyvnek, hogy megkérdezte Rita, hogy van erre lehetőség, hogy konzultáljunk, és hogy csak az ő kérdéseinek szenteljem az időmet, és azt írja, hogy bármekkora árat mondhatsz, jó? Aztán itt van Csabának az e-mailre a könyvemről. Szia Steven, először is gratulálni szeretnék a copywriting e-bookhoz. Megvettem és egyszer már el is olvastam. Egy részletes, alapos, korrekt munka, ami alapjaiban bemutatja, miről szól ez a szakma. Én személy szerint nagyon örültem, hogy hozzájutottam. Magamnak is gratulálok, hogy megvettem, mert ezt az anyagot ismerni, tudni kell szerintem annak, aki ezt komolyan akarja csinálni. Itthon nem ismerek hasonló formátumú anyagot ebben a témában, ami nem kizáró tény természetesen, de még nem akadtam ilyen fajsúlyos, komoly munkára. Vannak szerzők, akik írnak reklámozás, reklámszövegezés, de mint copywriting tevékenységet említve nincsenek úgy megjelölve ezek a források, mint nálam. Ez volt Csaba véleménye. Itt van Attila. Szia Steve, köszönöm. A copywriting e-bookod, ez egy remek mű. Azt hiszem, hogy 10-szer is át kell rágjam magam rajta, hogy jól belém ivódjon. Valóban a konverzió növelés most az első cél. Mert ugye akkor már profitban leszek, hogyha kicsit növekedik a konverzió. Jó, tehát ezek a jó vélemények egy pár a könyvről, és csak hogy tudd, ebben a könyvben a következő bónuszok találhatók. Tehát van benne egy úgynevezett copywriting tudásteszt, hogy lásd, hogy érdekel, hogy valóban megérted ezeket az elmekontrolláló, konverzió növelő titkokat a könyvbe, így beletettem egy tesztet, amivel le fogod tudni mérni a tudásod. Aztán a következő könyvben lévő bónusz a mágikus szavak listája. Ezek a szavak olyan szavak, amiknek mágikus erejük van, és ez nem vicc. Tehát olyan szavak, amik képeket idéznek elő az olvasódban, és a képek által vásárlási érzések szabadulnak fel a potenciális vásárlóban. Tehát csak tette le a hirdetésedet ezekkel a mágikus szavakkal, és figyeld a konverzió növekedést. Aztán a harmadik bónusz, az a vonzó hirdetések bónusz. Ez a legjobb hirdetéseimnek a gyűjteménye, oké? Tehát láthatod a legjobb hirdetéseimet, benne van a könyvben, mint bónusz. Ha összekombinálod ebbe a digitális könyvben lévő copywriting képleteket, és átnézed a vonzó hirdetések bónuszt, akkor rengeteg konverzió növelő, elmekontrolláló hirdetés ötleted lesz, aminek az eredménye nem más, mint alacsonyabb költségek és több eladott cucc, több megmaradt pénz, ugye az alacsony költségek miatt. Nézzük a másik program, mit tartalmaz, ugye a lusta copywriter műhely titkai audio tréning. Összefoglalva profi automata értékesítés egyszerűen, még akkor is, hogyha kezdő vagy.
A lusta szó itt arra vonatkozik, hogy ez egy egyszerű módszer, oké? Másrészt pedig arra, hogy neked nem kell beletenned azt a közel 2 évet sem időben, sem pénzben, abba, hogy megtanulj olyan professzionális értékesítés és marketing szövegeket írni, amikkel valóban pénzt tudsz csinálni, úgy, hogy ott sem vagy. Tehát ettől lusta és teljesen automatán tudod ezt megtenni. Tehát azért mondtam, hogy olyan, mint a személyesen segítenélek, mert ebben a lusta copywriter műhelytitkai audio tréningben tulajdonképpen 3 1 órás konzultációmnak a felvétele. Tehát konkrétan segítek egy ügyfelemnek megírni a sales prezentációt, ugye az értékesítési levelet, annak érdekében, hogy utána indítsunk egy komplett pénzcsináló marketing kampányt a nulláról. Miután ugye több mint 10 000 hálózatépítővel kerültünk kapcsolatba eddig, tudjuk, hogy mindenkinek hasonló problémái vannak ebben az iparban. Ebből következik, hogy neked pont ugyanazokat a dolgokat mondanám, mint amit a hölgy ügyfelemnek tanácsoltam, amikor ugye copywriting-gal kapcsolatos kérdései voltak, és ugyanazon a lépéseken vezetnélek végig, mint amin őt. Tehát így tudok gyakorlatilag személyesen segíteni úgy, hogy ott sem vagyok, és úgy, hogy nem kell kifizetned azt a $97 konzultációs óradíjamat, oké? Na most ez egy MP3 formátumban letölthető 3 órás hanganyag, amit természetesen fel tudsz dolgozni, anélkül, hogy extra időt kellene ráfordítanod. Ezért szeretem én például az audio tréningeket. Nézd csak! Ugye lehet látni, hogy itt a parton, a tengerparton éppen dolgozom fel a hanganyag tréninget. Na most a Lusta Copywriter műhely titkai című 3 órás audio tréning bemutatja például, hogy hogyan rakj össze egy potenciális vásárlót megszugeráló sales prezentációt lépésről lépésre, hogy több terméket vagy szolgáltatást tudj értékesíteni, illetve több embert tudsz szponzorálni az üzletedbe szinte azonnal, teljesen automatán. Tehát úgy kell elképzelni ezeket a sales prezentációkat vagy hirdetéseket, mint hogyha a robot értékesítőid lennének kint az internet bolygón, akik neked dolgoznak profi módon, a nap 24 órájában csak éppen nem kérnek érte fizetést. Tehát, hogyha automatán szeretnél pénzt keresni az MLM üzletedbe, úgy szeretnél termékeket, szolgáltatásokat értékesíteni, vagy embereket szponzorálni, hogy ott sem vagy, akkor a Lusta Copywriter műhelytitkai audio tréning megtanít arra, hogy hogyan rakj össze egy ilyen profi, automata értékesítő robotokat, és ugye így tudsz nyilván időt felszabadítani, hogy azzal tudj foglalkozni, amit leginkább szeretsz. Ezen kívül megtanuljuk az audio programban, hogy mi a helyes sorrend egy úgynevezett ajánlatcsomag készítésénél. Na most az arabok ősidők óta alkalmazzák ezt a technikát az írásukba, és ugye ennek következtében az ajánlatcsomag, ha alkalmazod ezt, akkor minden eleme harmonizál majd egymással. Ha alkalmazod ezt a technikát, azonnali konverzió növekedést fogsz látni az internet MLM-es üzleted minden területén. Tehát többen fognak feliratkozni a Capture Page-en, a befogó oldalaidon, többen fognak pénzt költeni a bemutatott sales prezentáció hatására, és többen fognak aztán még több pénzt költeni nálad. Tehát ez az arab technika az eszköze annak, hogy a vásárlóid, illetve csapattagjaid mindig elégedettek legyenek azzal, amire pénzt költöttek. Ezen kívül megnézzük, hogy hogyan célozd meg a megfelelő csoport, célcsoportot a marketing kampányaiddal. Tehát ki az igazi célcsoportja annak, amit kínálsz, és nem biztos, hogy azok, akikre gondolsz. Elmondom, hogy miért. Tudtad, hogy például az amerikai statisztikák szerint a 35 év alatti férfiak $30 körül költenek maximum virágra Valentin napkor? Ezzel szemben a 45 és 60 év közötti férfiak 350%-kal többet költenek. Tudtad? Tehát így lehet 350%-kal több bevételre szert tenni fizetett hirdetésekkel, csak azzal, hogy lézerpontossággal valóban a legforróbb szűk piaci szegmens elé tesszük a marketing üzenetünket. Most az audio egy végén adok konkrét feladatokat is, hogy azonnal fel tud használni a tanultakat. Csináld meg ezeket a feladatokat az audio egy végén, és garantálom, hogy azonnal jobb értékesítési szövegeket, illetve hirdetéseket fogsz írni, mint eddig, és azt látni fogod a konverzió növekedésen a bizonyítékot, ráadásul az üzleted minden területén. Megtanuljuk azt is az audio programba, hogy milyen valószínűleg hiányzó elemet kell hozzáadni az értékesítési töltséredhez annak érdekében, hogy mindig nyereséges legyél, miután fizettél a forgalomért. Tipp,
hogyha csak egy ilyen elemet adsz hozzá a töltséredhez, akkor nyereséges leszel, hogyha többet, akkor pedig többszörösen kapod vissza azt a pénzt, amit fizetett hirdetésekbe fektettél. Na most meglátjuk azt is, hogy hogyan használja pont ezt az elemet a McDonald's, ráadásul állandóan, és te hogyan tudod lemásolni őket annak érdekében, hogy tutira jól alkalmazd ezt a gondolatot. Ezen kívül a Lusta Copywriter műhelytitkai audio tréning programban megbeszéljük a headline, vagyis a hirdetés, a capture page, a sales prezentációnak a címét, mert hiszen ez az eladási folyamat kimenetelét több mint 70%-ban befolyásolja. Igen, tehát ennyire fontos egy profi cím, és nem véletlen, hogy a profi copywriterek, hirdetés szövegírók körülbelül 50 címet, headline-t írnak, mielőtt kiválasztják a végleges verziót. Bemutatom a legendás copywriter John Carlton egyszerű headline író formuláját. Na most ebbe a képletbe csak behelyettesítesz, mint régen az iskolában, és már is kész a nyertes főcím, és már is 70%-kal növelted az esélyet arra, hogy értékesítsd a terméked, vagy a szolgáltatásod, vagy akár az MLM lehetőséged. Ezután rátérünk arra, hogy lépésről lépésre mit kell, hogy tartalmazzon egy megbabonázó sales prezentáció, és milyen sorrendben, hiszen a sorrend éppen annyira fontos az értékesítésben, mint amikor egy pár először randizik, és ugye jól teszi az úriember, ha nem akar azonnal ágyba bújni. Tehát nyilván be kell tartani az udvarlás helyes sorrendjét, hogy megtörténjen az ágyba bújás, a mi esetünkben pedig az eladás. A Lusta Copywriter műhelytitkai audio tréning program lazán megér $297, ugyanis, mint már említettem, ez az audio tréning 3x1 órás konzultációmnak a felvétele, és ugye $97 a konzultációs óradíjam, tehát 1 óra annyiba kerül. Az anyag különlegességéhez még az is hozzáad, hogy eddig egyetlen egyszer ajánlottam fel ezeket a konzultációs felvételeket, és csak egy szűk kis csoport férhetett hozzá, és csak 5 napig. Tehát jelenleg nincs is a piacon ez a Lusta Copywriter műhelytitkai audio tréning program, tehát ha meg akarnád venni, akkor sem tudnád megrendelni. Ha valaha újra piacra dobom a programot, akkor $97 kérek majd érte, és venni fogják, mint a cukrot ennyiért, oké? Egész egyszerűen azért, mert simán megér $297, és ez nem kitalált, hanem ez a reális érték. Ebből a lényeg számodra is csak annyi, hogy tudd, ha meg akarnád rendelni ezt a programot valaha a jövőben, ha esetleg újra piacra kerül, akkor $97 kérnénk érte, és úgy is megéri minden centjét. Tehát emlékezz arra, hogy a Lusta Copywriter műhelytitkai audio tréning program piaci értéke is $97, épp úgy, mint a könyvé. Aztán itt van a harmadik dolog, amiről rövidebben fogunk beszélni, tehát a Copywriting Felfedező Klub. A Copywriting Felfedező Klub az egy havi előfizetés, $9.95 per hó, tehát ennyit fizetnek érte, akik rajta vannak, és épp úgy, mint amikor értékes szaklapok havi előfizetői vagyunk. Tehát ennek a lényege annyi, hogy én folytatom a tanulást a copywriting témáról, mert ez a legjobb idő és pénzbefektetés, amiben valaha részem volt, hiszen ugye láttuk, hogy a többszörösét hozza vissza, és amit megtanulok, azt havonta egyszer megosztom a tagokkal. És persze hozzáteszem a saját gondolataimat. Na most ez attól különleges, hogy olyan információhoz férek hozzá, amihez te nem, mivel egyrészt nagyon mélyen benne vagyok ebben a világban, ugye több mint 2 évet töltöttem már ezzel, vagy körülbelül annyit, másrészt minden csak angol nyelven elérhető, és ezt az információt adom át ugye magyar nyelven, ráadásul egyszerűen összefoglalva. Itt van egy pár eddigi tartalom vagy téma ebből a Copywriting Felfedező Klubból csak a példa kedvéért. Tehát itt láttuk ugye korábban Gary Halbertet, na most a 90-es években ő volt a legjobban fizetett copywriter a világon. Ő börtönbe került, és a kamaszfiát onnan neveli az életre és az üzletre bizonyos levelekben, oké? Na most ezeknek a leveleknek a pontos másolatát beletették egy könyvbe, és nekem volt szerencsém végigolvasni, és ennek az összefoglalása például az egyik tartalom, az egyik havi ilyen copywriting felfedező klub tartalom magyar nyelven. Aztán itt van a következő téma, ez az úgynevezett Neuro-Linguistic Programming. Tehát garantálom, hogy erről a koncepcióról még soha nem hallottál, és ennek a koncepciónak van a legnagyobb köze a tudatalatti befolyásoláshoz. Aztán egy másik téma volt például a 13 lépéses rövid videó sales letter formula,
Na most ezzel a formulával a legkönnyebben és leggyorsabban tudsz profi, konverziót produkáló videó, értékesítési prezentációt csinálni, és például ugye David Fry és Julie Boswell, akiktől ezt tanultam. Következő téma, azonnali vásárlóérték optimalizálás, hogyan duplázd meg minden vásárlód értékét és urald te a piacot. Itt volt ugye Jay Abraham, Ryan Deiss, Perry Belcher, akiktől ezt tanultam. Tehát ennek a copywriting felfedező klubnak csak úgy van értelme, hogyha az ember nem csak egy hónapra fizet elő nyilván, hanem előfizető marad hosszabb időtávon. És ugye szeretem jutalmazni azokat mindig, akik az egyéves előfizetési opciót választják. Na most az egyéves előfizetés ugye az 12-szer $9.95, vagyis $119 lenne, de aki egy évre fizet elő, annak 2 hónapot ajándékba adunk, és így az ár ugye $97 az egyéves előfizetésre. Természetesen ezeknek a programoknak a lényege, hogy többen reagáljanak úgy, ahogy azt elvárjuk. Több forgalom, több feliratkozó, több értékesítés, több MLM csapattárs, szponzorálás az üzletedbe. Tehát, hogy végre elérd az anyagilag biztonságosabb és szabadabb MLM életstílust. Oké? Tehát mind a 3 program azért felelős. Gondolom észrevetted, hogy itt 3 digitális tudásanyagról van szó. Ugye ott volt a könyv, ott volt az audio tréning, és ott volt a havi klubtagság. És ugye gondolom azt is észrevetted, hogy az anyagoknak a darabja az $97 kerül ugye külön-külön. És lehet, hogy most az jár a fejedbe, hogy Steven, most arra fogsz kérni, hogy fektessek be körülbelül $300, ugye 3x97 a copywriting képzésembe? Nem. Ugyanis tudom, hogy most rendeltél, és szeretném ezt pénzzel is megköszönni. Úgyhogy teszek neked egy rendkívüli ajánlatot. Amikor az alábbi narancsárga gombra kattintva megrendelsz csak egyet a 3 program közül, akkor megkapod a másik 2-t ajándékba. Vajon még miért teszek neked egy ilyen nagylelkű ajánlatot? Ugye azon kívül, hogy szeretném pénzzel is viszonozni, hogy rendeltél. Na most azért, kedves vásárlóm, mert az eddig fizetett hirdetésekre idézőjelbe költött több mint 1 millió forint, és ne keveredj össze, ez nem csak az utóbbi 17 hónapban fizetett forgalomra költött pénz, hanem benne van az is, amit előtte költöttünk. Ugye itt látható Facebookon Steven Szabó, itt van a fiókunk, billing, és itt van account spend, 3246 font 27 pi, ez font, angol font, ugye, ami több mint 1 millió forint, tehát ez az elköltött idézőjelbe befektetett összeg, sikerült ezáltal felismernünk, hogy a konverzió és a copywriting szakértelem nélkül keserves út vár rád az egyébként csodálatosan nyereséges fizetett hirdetések világába. És ugye felelőtlenség lenne a részünkről, hogyha nem szólnánk erről előre, illetve hogyha nem adnánk meg egy ilyen rendkívüli lehetőséget arra, hogy megtanulj mindent, amire valaha szükséged lehet a konverzió növelésről és az elmekontrollálásról és a copywritingról, hogy az emberek magas százalékba tegyék azt, amit te mondasz. Oké? Tehát, hogyha azt akarod, hogy kattintson a hirdetésedre, akkor kattint. Ha azt akarod, hogy adja meg az e-mail címet, akkor egész egyszerűen megadja. Ha arra kéred, hogy vásároljon vagy csatlakozzon, akkor megteszi, és mindez azért fontos, mert így tudod a kezedbe venni te az irányítást, és kontroll alatt tartani a fizetett hirdetés játékod. Így tudod csökkenteni a fizetett hirdetésekre költött pénzt, így tudsz több pénzt keresni könnyebben, és gyorsan maximalizálni a nyerességed annak érdekében, hogy végre az anyagilag biztonságosabb és nyugodtabb életstílust tud élni az MLM üzletedből, amit eredetileg ugye kitűztél magadnak, és ahol végre te vagy a főnök, hiszen tőled függ, hogy kivel, mivel, mennyi időt töltesz és mire mennyi pénzt költesz. Oké? Tehát meg fogod látni, hogy a copywriting tudás valóban a reális út ahhoz, hogy a kisember is meg tudja csinálni. Kattints tehát az alábbi narancsárga gombra, használd ki ezt a visszautasíthatatlan egyet fizet, 3-at kap ajánlatot, és egyszerűen add hozzá rendelésedhez ezt a 3 programból álló copywriting csomagot egy egyszeri $97 most. Röviden összefoglalva tehát, egy egyszeri $97 megkapod a copywriting könyvem és a benne lévő bónuszokat, ugye a piaci ára $97, a Lusta Copywriter műhelytitkai audio tréning programot, ennek is a piaci ára $97,
és megkapod az egyéves klubtagságot, egyéves előfizetést a Copywriting Felfedező Klubhoz. Na most az eddigi 6 havi kiadványt megkapod egyben, a fennmaradó 6 havi tartalmat pedig kapni fogod havonta egyszer, épp úgy, mint azok, akik havonta fizetnek elő. Na most ennek az egyéves klubtagságnak is $97 az ára. Oké? Tehát ezekből az anyagokból meg fogsz tudni tanulni mindent, amit a copywritingról tudni kell, hiszen benne van az a tudás, amit több mint 2 év alatt szereztünk, és az a tapasztalat, amit több mint 1 millió forint fizetett hirdetésekre költött pénz során szereztünk a hirdetés szövegírásról és a copywritingról. Tehát ennek következtében, amikor megvan ez a tudásod, képes leszel arra, hogy lényegesen növeld a konverziódat az üzleted minden területén. Hogy több forgalmad, több feliratkozód, több eladásod és több személyesen szponzorált csapattársad lesz, ráadásul mindez drámaian olcsóbban, és azonnal redukálni tudod a Facebook fizetett hirdetésekre költött pénzt, és ennek következtében maximalizálni a nyereséged. Egyszerűen szólva, tehát kiiktatod a Facebook fizetett hirdetés játékban maradt apró kockázatot is, és olyan szinten növeled az esélyed a sikerre, mint hogyha pisztollyal mennél bele egy ökölharcba, tehát tutira te leszel a nyertes, és a jutalmad az internet emelem éles stílus, és végre a szabadság. De vigyázz! Ezeket a külön-külön is végtelenül értékes, ugye darabja $97 érő termékeket még soha nem raktam össze egy ilyen csomagba, és soha többet nem is fogom. Ezt garantálom. Hiszen olyan könnyű darabját $97 értékesítenem, mint lenyomnom az Enter a gépemen. Tehát ahogy nézed ezt a prezentációt, hallgatod a hangon, pontosan tudod és érzed, hogy szükséged van erre az elmekontrolláló és konverziónövelő copywriting tudásra, hogy a jelölteid úgy kövessék a parancsaidat, mint hogy a kiskatona követi a tábornok parancsait a seregbe, és szeretném megkönnyíteni a dolgot, és ezt az egyet fizet, 3-at kap copywriting csomagban odaadni neked mindent, egy az egyben, és mindent, amit tudnod kell a konverzióról. Tehát mivel most vásároltál tőlem, és még mindig nézed ezt a prezentációt, ebből egyértelműen tudom, hogy ez az ajánlat pont neked szól, úgyhogy kattints az alábbi narancsárga gombra, add hozzá a rendelésedhez a 3 copywriting termékemet úgy, hogy csak egyet fizetsz, és megkapod mind a 3-at, és csináld ezt most, amíg még itt vagy, és amíg még elérhető ez az ajánlat. Mert ilyen egyet fizet, 3-at kap ajánlatot még eddig soha nem csináltam, és később csak egyenként fogod tudni megvásárolni ezeket az anyagokat, hogyha nem lépsz most azonnal. Tehát nem árulok zsákba macskát, oké? Meg fogsz tudni rendelni egyet ebből a 3 anyagból a gyorsítósáv marketing tréning programon belül, de nem mind a 3-at, csak egyet. És azt az egyet, amit meg tudsz majd rendelni, azt is számodra kedvezőtlenebb körülmények, kedvezőtlenebb kondíciók szerint. Tehát miért adnál nekem több pénzt, mint amennyit muszáj, és miért kapnál kevesebbet a pénzedért, hogyha itt és most ki tudod használni ezt az egyet fizet, 3-at kap, copywriting csomag legjobb ajánlatomat. És ne feledd, nem javaslom, hogy egyetlen Facebook fizetett hirdetést is feladj enélkül, a copywriting csomag nélkül. Úgyhogy kattints az alábbi narancsárga gombra, add hozzá rendelésedhez a neked összeállított különlegesen akciós copywriting csomagod, és élj ezzel a részemről eszement ajánlattal itt és most, mert garantálom, hogy nem fogsz mindegyik itt felajánlott termékkel, és ráadásul ezzel a legjobb egyet fizet, 3-at kap ajánlattal újra találkozni a gyorsítósáv programon belül. Úgyhogy cselekedj most!